Magyarország támad föl szívemben, ilyenkor decemberben. A szeretetnek csillagára nézek, megszáll egy titkos, gyönyörű igézet, ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s amit az élet vágott. Beheggeztem a sebet a szívemben, és hiszek újra égi szeretetben, ilyenkor decemberben. És valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorúan nézek. A kis Jézuska itt van a közelben, legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen, ne csak így decemberben. Tisztelt jelenlévők, kedves vendégek! A karácsonyi készülődés, a várakozás ünnepi és reményteli perceiben Juhász Gyula Karácsony felé című versével köszöntök mindenkit itt a Hamvai Diakóniai Otthonban. Köszöntöm intézetünk minden kedves lakóját, hozzátartozókat, az itt szolgálattévőket, köszöntöm intézetünk tulajdonosát, Juhász István mérnök urat és kedves családját, a Hamvai Református Egyház részéről naptiszteletű Abaházi Zsolt lelkész urat és Molnár Miklós lelkész urakat, és mindenkit, aki elfogadta meghívásunkat, hogy együtt készülhetünk az év legszebb ünnepére, a karácsonyra. Az advent a karácsonyhoz vezeti el az embert, a karácsony pedig a szeretet által egymáshoz vezet bennünket. A legszebb ünnepünk, mely lehetőséget nyújt arra, hogy a szeretet és összetartozás jegyében gyertyát gyújtsunk. Ilyenkor van igazán alkalmunk arra, hogy szeretteink körében békésen, meghitten ünnepeljünk. A karácsony legfontosabb üzenete a legemberibb értékhez, a szeretethez kapcsolódik. A szeretet pedig békét teremt, lehetővé teszi a meghittséget, aminek a megtartására nem csak az ünnepek alatt, hanem a közeledő, új esztendő hétköznapjaiban is törekednünk kell. Így valósággá válhat az otthon melege, értékkel telnek meg emberi kapcsolataink, színessé válnak szürke hétköznapjaink, és megteremtődik a teljes élet lehetősége. Legbensőségesebb ünnepünkhöz közeledve egy karácsonyi verssel kívánok mindannyiuknak áldott, békés, boldog karácsonyi ünnepeket és sikerekben gazdag, boldog új esztendőt. Nézem a gyertyákat, és elgondolkodom. Ó, mi régen volt drága gyermekkorom. Ott álltam a fánál, gyertyalángját néztem, s meglibbenő fényben angyalarcot véltem. Kívánom mindenkinek, hogy szeretet legyen, és ne legyen harag az emberi szívekben. Mert rövid az élet, s élni csak így lehet. Kívánok mindenkinek boldogabb életet. Szép karácsonyi, szeretet ünnepe, halkan szól a dal, csendes halzene. Szívemnek lüktetése a jelenem és a jövőm. Hogy itt lehetek, hogy vagyok, köszönöm. A könnyű fuvallat megérinti arcomat, elnyomja a zene remegő hangomat. Szellőszárnyán szeretett tovaosom, kívánok boldog, szeretetteljes karácsony. Köszönöm, hogy meghallgattak.
társaként megkérem naptiszteletű Abaházi Zsolt lelkész urat, tartsa meg ünnepi állítását. Áldás békesség! Kedves testvérek, ünnepi Isten tiszteletünk elején egy rövid fohász erejéig kérem, hogy hajtsuk meg a fejünket. A mi segítségünk, ünnepi Isten tiszteletünk megáldása, megszentelése jön az Úrtól, aki teremtett, fenntart és bölcsen igazgat mindeneket. Ámen. Kedves testvérek, az ünnepi igét, karácsonyi Szent Evangéliumot Lukács apostol evangéliumából szeretném előttetek olvasni. Lukács evangéliumának a második fejezetéből, annak az első 11 versét. Kérem, hogy Isten igéjét hallgassuk alázattal és figyelemmel. Lukács apostol evangéliumának a második fejezetében, annak is az első 11 versében így szól hozzánk Istennek örökkévaló igéje. Jézus születése. Történt pedig azokban a napokban, hogy Augustus császár rendeletet adott ki, hogy az egész lakott földön összeírást tartsanak. Ez az első összeírás akkor történt, amikor Szíriában Cirénius volt a helytartó. Mindenki elment azért az összeírásra, ki a maga városába. Felment József is Galileából, Názáret városából Júdeába, Dávid városába, amelyet Betlehemnek neveznek, mivel hogy a Dávid házából és nemzetségéből származott, hogy bejegyezzék jegyesével Máriával, aki várandós volt. Történt pedig, hogy ott létük alatt beteltek szülésének napjai, megszülte elsőszülött fiát, és bepójálva a jászolba fektette, mert nem volt számukra hely a vendégfogadóháznál. Pásztorok tanyáztak azon a vidéken, akik kint a mezőn őrködtek éjszaka a nyájuk mellett. És íme az Úrangyala megjelent nekik, és körülragyogta őket az Úr dicsősége, ők pedig nagyon megrettentek. És az angyal így szólt: ne féljetek, mert íme nagy örömet hirdetek nektek, amely minden népben lesz. Mert Dávid városában ma megszületett nektek az üdvözítő, aki az Úr Krisztus. Eddig tart az alapige. Szeretett testvérek, kedves ünneplő keresztény gyülekezet! Azt hiszem, hogy talán többen vagyunk úgy, hogy amikor a megszületendő Úr Jézusnak a történetét olvassuk a Bibliából, akkor szinte megelevenednek előttünk a Szentírásnak a sorai, és képzeletben már ott is vagyunk a Názáretből Betlehembe tartó úton, hogy úti társává szegődjünk Józsefnek, a Dávid házából származó Ácsnak és jegyesének Máriának, aki áldott állapotban volt. És tovább olvasva a Szentírásnak a sorait, lélekben mi is ott vagyunk a barlangistálóban, ott állunk a jászolbölcső mellett, és szótanul csodáljuk a világ megváltóját, aki éppen olyan volt, mint bármelyik más kisgyermek. Később pedig mi is vérasztunk képzeletben a pásztorokkal a szabad ég alatt. Képzeletben részesei vagyunk az egész karácsonyi történetnek. És kedves testvérek, hogyha már lelki szemeink előtt úgyis ott vannak a betlehemi mezők, és ott vannak előttünk a pásztorok, időzzünk el mellettük egy kicsit, és nézzük meg, hogy milyen is lehetett valójában az ő életük, milyen is lehetett valójában az ő karácsonyuk, az ő ünneplésük. Mert végső soron Lukács apostol evangéliumában Jézus születésekor ők kapták az egyik legnagyobb szerepet. El kell mondanunk azt is, kedves testvérek, hogy pásztorkodni abban az időben nem volt egy jövedelmező foglalkozás. Sőt, nagyon megvetették azokat az embereket, akik ilyen munkával keresték a kenyerüket. Foglalkozásuk miatt a pásztoremberek nem tudták betartani a szigorú mózesi törvényeket, szombaton nem tudták betartani a tisztálkodási törvényeket, nem tudtak rendszeresen eljárni a zsinagógába, azért, mert folyamatosan az állataik mellett kellett tartózkodni. De vajon, kedves testvérek, csak azért voltak ilyen különlegesek ezek a pásztorok? Arról lenne szó, hogy Isten direkt kiválasztja a legszerencsétlenebb embereket, hogy aztán rajtuk keresztül megmutassa az ő csodálatos hatalmát. Hogy minél jobban lássuk az ő nagyságát, a szerencsétlen emberek életén keresztül.
Azt kell mondjuk, hogy nem ennyire egyszerű a helyzet. Azért, mert Istennek mindemellett nagyon jó oka volt arra, hogy pont a pásztorokat tartsa a legalkalmasabbnak a karácsonyi örömhír továbbadására. Ha figyeltük az igét, Lukács apostol azzal kezdi, hogy népszámlálás volt. Nem a sokadik, nem a harmadik, nem is a második, hanem éppen az első. Akkoriban, azon a vidéken ez volt az első népszámlálás. Mindenkinek vissza kellett mennie arra a helyre, ahol éppen született. Képzelhetjük azt, hogy milyen nagy sürgésforgás lehetett ott akkoriban. Mindenki rohant, mindenki sietett, mindenkinek dolga volt, senki nem ért rá semmire. És ebben a nagy káoszban, az űrzavarban azt látjuk, hogy ezek a pásztorok nem sietnek sehová, kényelmesen végzik a dolgukat. Este volt, valószínűleg tüzet raktak, és felváltva őrizték a nyájukat. A nagy jövés-menés közepette, a zsúfolt vendégfogadóktól távol, a pásztoroknak az esti táborhelye, a béke kicsiny szigete volt az első karácsonykor. Az ő kis közösségüket a csend és a nyugalom jellemezte. És ebből a megközelítésből, kedves testvérek, talán jobban érthető számunkra, hogy miért pont a pásztorok lettek a karácsonyi örömhírnek az első tanúi és továbbadói. Nekik volt idejük meghallgatni, nekik volt idejük figyelni arra. És azt kell, hogy mondjuk, hogy 2000 éve nem nagyon sokat változott a helyzet. Úgy értem, hogy akik ma is rohannak, sietnek, akik fontoskodnak, akiknek zajos az életük, azok ma is elmennek a karácsony örömhíre mellett. Nem értik meg igazán, mert úgy érzik, hogy sokkal fontosabb dolgaik vannak. Legyen egy villogó karácsonyfa, kapjon a gyermek is ajándékot, legyen tele a hűtő, menjen valami jó kis műsor a tévében, kész az ünnep. A pásztorok viszont csöndben virrasztottak a nyáj felett. Isten mindig a csöndességben szól. Eszembe jutnak ilyenkor Ady Endrének a szavai, az Úr érkezése című rövid versét gyakran szavaltuk gyermekkoromban a templomban. Minden karácsonykor elmondta valaki, mégis minden alkalommal ugyanolyan megható volt. Az első versszaka így hangzik: mikor elhagytak, mikor a lelkem roskadozva vittem, csöndesen és váratlanul átölelt az Isten. Ha túl nagy körülöttünk a lárma, hogyha túl nagy a zaj, akkor nem vesszük észre az Isten közeledését. Ha zajos az életünk, hogyha a fejünkben ezernyi dolog zakatol, akkor nem halljuk meg az Isten üzenetét. Ehhez szükség van a csöndességre, arra, hogy egy kicsit megpihenjünk mindazoktól a dolgoktól, amik egész nap hajtanak és hajszolnak bennünket. És az is szükséges, kedves testvérek, hogyha már megvan az életünkben ez a picinke kis csend, akkor vegyük kézbe a Szentírást. Teremtsünk magunknak minden nap egy olyan kicsi csöndet, amikor oda lehet figyelni az Isten igéjére is. Mert Isten a csöndben szól. És fontos lehet számunkra, kedves testvérek, a pásztoroknak a virrasztása is. Azért virrasztottak, mert számukra a nyáj képezte a legnagyobb értéket. A nyáj volt számukra a legfontosabb dolog. És hozzájuk hasonlóan a mi életünkben is van számtalan olyan dolog, ami értéket képvisel. Nem drága ékszerekre gondolok, pénzre vagy pedig más értéktárgyakra, hanem olyan dolgokra, amik nem anyagi, hanem sokkal inkább lelki, szellemi értéket képviselnek. Elsőként talán a családot kell megemlíteni ezek között. A hitvesi kapcsolat, a gyermekek szeretete a szülők iránt is fordítva, az unokák szeretete, a testvéri szeretet, az életre szóló barátságok, a gyülekezet közössége, ahol együtt foglalkozhatunk Istennek az igéjével. Ezek mind-mind olyan dolgok, amik tényleg valódi értéket képviselnek. De feltehetjük a kérdést, hogy vajon képesek vagyunk-e ezek fölött kitartóan virrasztani, azért, hogy megőrizzük őket. Karácsony éjszakáján ezek az egyszerű pásztoremberek, akik kapták a kijelentést,
csöndességben virrasztottak, őrizték értékeiket, számukra a legfontosabbat, legbecsesebbet. Én azt hiszem, hogy az ünnepi alkalmon és egész életünkben is érdemes ilyen szempontból is róluk példát venni. Mert Isten valóban a csöndességben szól ma is, és nem az ünnepi forgatagban. És igazi karácsony ma is csak ott van, ahol az emberek nem hamis csillogás után rohannak, hanem vigyáznak az örök értékeikre, a családi kötelékre, a baráti kapcsolatokra. És lehet, kedves testvérek, hogy a pásztorok valóban hátránnyal indultak az életükben, nem sokat éltek az akkori embereknek a szemében, Isten mégis őket választotta a karácsonyi örömhír első hírnökeiül. És lehet, hogy mi is úgy érezzük gyakran magunkat, hogy hátrányokkal indulunk, talán már mondták is ránk gúnyosan, hogy nem sokat érünk, de mégis, hogyha ezek megvannak az életünkben, a csöndesség, a csöndes Istenre figyelés, a szeretet, mint örök érték, akkor számunkra is lehet ugyanolyan felemelő és csodálatos a karácsony, mint amilyen az egyszerű pásztoroké volt. Sőt, azt kell, hogy mondjam, még tőlük is többet nyerünk, mert ahol az emberek tudnak csöndben, folyamatosan Istenre figyelni, és tudnak egymásra figyelni, ott nem csak a karácsony válik valódi, igazi ünneppé, hanem minden egyes napja az életünknek. Ámen. Hajtsuk meg fejünket, kedves testvérek, és imádkozzunk. Megváltó Úr Jézus Krisztus, köszönjük neked a csendes perceket, amiket veled tölthetünk el. Őszintén beismerjük neked, hogy vágyunk is a csendre, és ugyanakkor félünk is tőle. Sokszor félünk egyedül maradni veled, mert tudjuk, hogy előtted nem lehetnek titkaink. Kérünk, vegyél ki minden ilyen félelmet a szívünkből, és segíts, hogy a veled való mindennapi közösség ne elriasszon, hanem tápláljon bennünket. Értesd meg velünk, hogy ez mennyire a mi javunkat szolgálja. Szeretnénk így elcsendesedni naponta, rád akarunk figyelni, tőled szeretnénk tanulni, életünket újra és újra a te igaz igédhez igazítani. És Urunk, ebben az ünnepi órában könyörgünk hozzád mindazokért, akik még soha nem hallották a karácsonyi evangéliumot. Azért, hogy eljusson hozzájuk, akár rajtunk keresztül is. Könyörgünk azokért is, akik már talán sokszor hallották, de még mindig nem fogadták be. Kérjük, hogy nyisd meg az ő szívüket és fülüket. Kérjünk, töltsd meg gazdag tartalommal ünnepünk hátralevő részét. Ajándékozz meg minket olyan élettel, amelynek minden napja valóban ünnep, mert rád figyelhetünk, és mert lehetnek valódi, igazi értékeink, szeretteink, barátaink, lelki testvéreink. Ámen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Ámen. Mindezek után Istennek népe fogadjuk az Úr áldását. A kegyelem legyen mindazokkal, akik soha el nem múló szeretettel szeretik a mi Urunkat, az Úr Jézus Krisztust. Ámen.